Sziasztok! Szeretnék nektek bemutatni, ami nekem. Hát ez a csábítás. Láthatjátok, hogy itt van a képernyőm. És most itt be fogom nektek nagyjából mutatni, hogy tudtok regisztrálni nagyjából. És hát akkor kezdjük is. Nyilván menjetek fel a csábításra. Ezt be fogom linkelni nektek, hogy tudtok rá, mert csak rákattintotok és fogja kiadni. Itt van, hogy csábítás, miért jelszó, bejelentkezés Facebook, az, hogy fentről megyek mindig lefelé. Itt igen, ez egy regisztrációs játék, mondani mindjárt, hogy regisztrálhattok rá, nézzük ezeket, és beléphetek, és már egész más lesz minden. Ez a szerver név. Ez a szerver, ugyanis van német, spanyol, mindenféle van. Szia, spanyol. Tudni illik, hogy játék, olvashatjátok is itt. Gimibe kell járni végül is neked a saját és ott végül is felszedni válaszolni a kérdéseikre, mint egy ilyen és hogy elérd azt, hogy elhívjanak randi. Valljuk be, ilyen döcögösen megy, ugyanis tudjátok ezt elérni. Az már elmondtam, hogy mit szerver van, és ez attól függ, hogy ti tudtok még, mert lehet, hogy néha jó nem vagytok, ugyanis például a francia több mint 20 epizód van, itt meg csak 13. Olyan, mint a szint végül is van, és mondjuk le lehet utána fordítétek menni, és annyira nem tudtok, de nem nagyon, annyira nem jó, úgyhogy én most az egyszerűség kedvével maradok. Kezdőlap, előzetes regisztráció, kezdőlap, hát itt vannak mindig a hírek, hogy meg kijön az új epizód, előzetes, itt végigmutatja, és itt beszélnek, fogom nektek vinni. Szia, jelesen, Csinomimi a neve. Elmagyarázom neked a játékszabályokat. Csak hogy mindig az igenre menj. Csak hogy házza, felfogjátok, mindig mentek. Ha megéltek, akkor menj arra, hogy nem igazán megismételnél. Újra kezdi az egészet elmagyarázni. Igen, egészen jó. Olvassátok, de én most a videó hosszáért nem felolvasni, mert nagyon-nagyon hosszú videó előle. Na, ha regisztráltatok, akkor meg kiadni, de én is mindjárt fogok. Nézhetsz a gimiben. Itt ez nyilván majd, ahogy ebben több helyre mehettek értelemszerűen. És akkor nyilván pénz is van. Erről majd máskor kicsit később beszélek róla. Hát ne adj neki pénzt, én nem adok. Mégis ott az pénzelt, szóval ez felesleges. Ez teljesen felesleges, mindig kijelöli. Szóval ezeket így olvassátok el, ebből bemutatom, és ezt így nem szeretném spirázni. Szóval, hogy minden megvolt, akkor utána akkor itt van a regisztráció. Le van szól, de amúgy a magyar most jött ki a 13. Itt van szó, itt beszámolra fogok mondani, a videó is van előzetes. Nyilván pontolj. Szóval, itt vagy, igen, ez azt jelenti, hogy most ki a 13. Várjuk a hangerőt, szóval ez majd arról fog. Nyilván nekem van egy saját csábít, de most nem ezzel fogom ezeket bemutatni, az elejétől. Úr, ez azt jelenti, hogy ma egy akciópontotok csak a helyiségben 2 akciópontba kell veszni. És úgy lehet venni telefonnal, és hogyha veszek a Happy Hurba 2 órában dupla. Na de akkor jöjjön a rámentek itt arra, hogy regisztrálni. Felhasználónév, e-mail, ország, születési adom. Teljesen mindegy, most lehet csábítójel. E-mail, na igen, szóval ha azt írja, még valamit mondjuk csábánc, jeles, kukat, na ne gmail-tok, vagy gmail.com, mert arra nem küldi el a gmail.hu-ra. Egyébként elég érdekes, nem jelszót, amit lehetőség így. És időt, most bármit beírok. Vagy hát ti az igazit írjátok be, én most így bármit beírok. Elfogadom, és léptek rá. Na most jönni. Egy oldalon, város, teendőim, epizód 86 akció, visszajátszás, és itt a babát. És akkor megmutatom nektek, hogy tudják adni. Ilyen alapbabát, azt adja ki. Itt ezekkel a kicsi nyilakkal ezeket megváltoztatni. És itt pedig az, hogy frizura, szóval itt az inkább ilyen öldök, szem, száj. Frizura, hát a 3 lesz ez. Hajszín, hát nagyon sok kell az animés. Hát lesz mondjuk ilyen. Szemszín, itt le a zöld, kék, stb. Vannak ilyen érdekességek, hogy fele-fele már. Hát mondjuk lesz zöld, kék. És akkor most szemöldökt osztatni.
Nyilván ezt akkor a szemet is, a száj, csúnya, és kiegészítőt is tudtok hozzá ír. És hát ilyen dolgok, akár piercinget, meg ilyenek, pete, cucca, szem alatt fog kinézni. Ez akkor csillagjegyet. Ez az sorsolnak egy csillagjegyet, akciópontokat. Lesz most, amúgy is bak vagyok, mindig menni, hogy menni. Ez megvan, akkor én most ezt nem fogom elolvasni. Itt mindig igen, következő, mindig ezt csinálja. Igen, nyilván, vagy állítsátok le a videót, és akkor most mehetünk. Dökösem lett 2 akciópont. Láthatjátok, hogy 86 volt, ami szóval az elég sok, nekem minden ilyen 10 vezetekbe. És ez, szóval visszajátszás, szólt hangulat. Szia, biztos te Boris vagyok, én fogadom az új diákokat. És itt választhat, mentek rá. Köszönöm, én is nagyon örülök. Én csak érdeklődöm. Örülök, Boris. Láthatjátok, kíváncsi kis izé. Ez a hangmérő. Itt méri, hogy a fiúnál mennyi az esélyed, és ez a tényleg boldogát teszel. Sok hallok ilyet. Remélem, jól fog szórakozni. Beszélgetés vége. Akciópont, lát, már csak 82 van. Már is itt vagy? Következő. Ezt így olvassátok el. Így. Ő mindig ez a csaj, hogy mi a szitu, meg ilyen. Szóval ez nem nagyon. Fogok a dökös terembe. Egy elefánt. Hát igen. Rákattintotok. Itt vagy az elefánt szobor. És talán elmentek, hogy lakásom. Ez szobát. Játékok, átöltöző képek, adatlap, üzenetek. És itt van kacatjaim. Itt jön ilyen hülye ablak. És teszem ilyenkor új dolgot. Így. Bemutatom nektek a szobát, ha már itt vagyok. Tudok öltözni. Ez a butik. Ebből nem járunk. Váltok epizót kapok. És nincs. Sőt, semmilyen személyek a lakásomra. Fényképek minden epizód végén. Gyűrűim tudsz venni. A legfontosabb, hogy teendőim vannak. És akkor léphetek csak epizódot. És mégis csak ennek a játéknak. Hát egy város, itt van a gimi, a bank, ékszerbolt, lakásom, bazár. Szóval ezek ilyenek. És rámentek a bankra, akkor ott tudtuk venni pénzért akciópontot. Most akkor veszek ruhákat. Ki? Hát? Nincs. Hova? Úristen, hol vannak a ruhák? Ja, még nem menjetek rá. Bocsátok rá. A harmadik epizód és itt nincs. Nincs butik. Na. Így szemőfös akciópont, ahogy szerintem pofátlanság, de mindig nem találtad meg, akkor dobd be magad. Hihi, ezek szerintem majd lehet. Oké, következő. Majd megtartatom az gyűrűk, most mondja, és nyilván mindent. És ne lepődjetek meg, hogyha a lány esélyszintmérő, nem azt jelenti, hogy szóval ezt így gondolom értek. Ez itt nagyon fontos. Lehetőség van egyes epizódokat. Ez és felolvast elmagyarázni. Kérhez történsz a játszást. Ebben az esetben az újra megváltozik a történeted. Az összes eset, amely az újrajátszatot követi. Szóval újrajátszás, amit végezhetek a 6. Akkor elment végére, értek, és az összes akár vele vesztettél, vagy hát miket beleöl. És azok elvesznek, de viszont több esélyed, amit elszúrjulnál, hogy legyen rand. Akkor ezt újra játszod, és akkor úgy fog veled randizni. De hát ez mondjuk szerintem nem nekem nem. Nekem ez nem nagyon üt. Oké, ő majd egyébként nem lesz a pasikat. És epizód, ezt fogja kiadni. Gratulálunk! Következő új gimi. Mindig menni. Aj, hülyesség. Annyira unom már. Kedves csábítójást 90 Sweet Amors gimiben. Remélem. Sweet Amors, jó. És nyilván kivel beszélgetni. Na, elmegy most. Itt van Nathaniel. Ő az egyik pasi. Szóval velem hol kell lenni. Most fel akarom vinni, mert 60 az esélyen. Nyilván majd ahol mennek le több pasa. Szia, dökös elnököt keresem. Itt vagy? Szia, nem? Az első az biztosan nem jó. Szóval a B lesz itt a jó. Esélymérő. Szia, Nathaniel vagyok, segít. Az igazgatónő megkért, keressenek meg a kapcsolatban. Az igazgatónő szerint ellenőrizkozásom. Itt az átnyomjátok meg. Biztos te vagy az új lány? Persze, megnézem. Megfog így. Hiány meg egy igazolványkép, valamint $25. Jó.
ami a legmossátok el. Szóval ezek csak papírok, nem igaz? Pedig minden hiányzik valami. Hajlalos kemény visszavekés. Szerint, igen, a C-re menjetek. C-re kell menni. Következő beszélgetés. Oké. Ő itt Ken. Hát tudnék róla, hogy ő vissza fog térni. Tök izmosan és Júci. Nem cuki lesz. Nagyon-nagyon cuki. Szóval, hogy vagy? Én igen, rossz bunkó voltam. Igen, átlagosak legyetek. Hát. Jó. És ilyenkor ez az, hogy kiadja pasijanyoluk a és hogy mennyire áll az esélyem. És 8. De például ez írok. Nem tudom, miért írnám, hogy Kentinhez meg pedig bármit írhattok. Végül is. Tegyétek rá. Itt van, ha van egy barátnőjük is ismerkedtek valakivel, akkor barát, hát ide beírjátok a nevét, megjelölés. Óval, meg a gig. És szerintem már lehet majd menni. Itt van. És ide itt az a legnagyobb kicseszés, ez az egész. Mész majd feleslegesen, mentek majd se feleslegetek. Szóval itt még nem lesz az. Így nem tudsz kölcsű beiratkozás, nagyon jó meg. De kedves, és milyen kis de kis. Na igen, mond igazolvány hozzából lesz, ami hol van, kisebb az lakás, butában lesz. Itt van a gép, és ezt már különben nem venni. Én azt ajánlom, hogy vegyetek itt a napcsillag, és akkor ez alapján kaptok meg 2 pontot, ugyanis mindjárt kaptok 10-et. És ezt így megsúgom. Ezt már biztos észre. Epizódot terveztem, hogy most itt megmutatok nektek. De hogy sajnos elgott, hogy miért mit csinált. Ja, ki esne a fejed. Elég érek, ha mondhatom, nagyon vicci ezt, ha mondhatom. Na, látjátok, most miért? Bármi nem megyek, és ez fog is köcsög. Őt nem szeretem amúgy. Itt az udvar. Itt van Castiel. Ő itt Castiel. Itt. Nagyon szeretem. A végig. Nagyon cuki. Castielről, hogy nem az a barátkozós tip. Kicsit olyan érdekes. Szia, jöjjek. Csak szia, úgy vagyok itt. Szóval látjátok, hogy főleg az ő Castiel. Itt az a... Igen, kvázi kis köcsög. Nem az olyan... Ebbére semmiképpen szép. Na. Nem, még szép, hogy nem tartják jó fejnek. Hát hogy kis köcsög? Na. Nem akarom. Jó. Röhög. Nem gondolni. Még jó. Itt van Kentin. De azt már mondhatok egy képet, hogy fog kinézni. Jó. Ja, nem élet. Igen, talán később. Úris. Szóval Kentin kicsit szerelmes veled egy kicsit. Grácia. Őket úgy köcsögök. Egy rohadt köcsögök. Érte be az újtok. Őt énbőr. És öletja. Közben nyomtam. Szóval Kentintől nem megyek az udvarra. Itt nincs a beiratkozás lapom? Olyanhoz nem mondok semmit. Hát, megyek rá, erre már nem emlékszek. Na. Nem tudsz köcsögre. Nem túl kedves, na. Van kekszem, kérsz? Jaj, de színem. De nem is hozzá megtaláltad a szémet. Na, itt benne, nem csak köcsögre, ezt nem kér. Igazgatónő, itt a dosszié. Igaz, meg, hogy kereső gép kapcsolat dosszié, nem vesz... Oké, kell keresnem egy gép kapcsolat. Bocs, ez itt van. Bemegyek ide. Mi? Egy gép kapocs, oké. Ez hiánytalan dosszié, köszönöm. Viszontlát. Itt van Kentin. Sétálhatsz Kentinnel. És ez egy rond. Mivel Ken, és én nem is bérek. Zárlakép megtekinteni meg, és ez az. Epizód vége. Szóval, és akkor még egy kicsit írja. Remetikor egy fiókom. És a fiók módosítása. Akkor ezt amúgy láthatjátok. Van az e-mail. Szóval mondta, hogy ne gmail.com, hanem. Igen, és elvileg keretni. Kedves, üdvözöllek. És láthattátok ott egy hülye lap, szóval én mentem, hogy kattints itt az akciópontot, hogyha menet. Oké.
ennyi lenne. Nyilván, ha rám most megnézem a esélyemet, igen, Castielnél. Kap szekciópontot, hogyha van pasi, és ez a csillagzatot. De erről most már tehető. Jó, ennyi lett van nektek a csábításból. Várlak titeket a következő. És hát hamarosan felrakom. Sziasztok! Köszönöm, hogy megnéztétek. Ha. Ja, nem. Játékon. Ott vannak. És onnan csak ezzel a kettővel játszott, akkor hogy játék. Ezzel akciópontra rámentek. Tudom én erre, és akkor az jön ki, hogy egyáltalán nem szópontot, de amúgy bolondulásig egyáltalán nem nyertél. Szóval 10-ből 8 emberek. És van még egy sorsjel, még játszhatok, ezzel pénzt lehet nyerni, és nagyon fontos, hogy nem csak a Flower Power. Sorsjegy, ez, vigyázzatok, ezbe kerül, szóval komoly. Hittem az árát. Árát. Viszont, yeah. Oké. Szobában, oké. Na, itt akartam, következő epizód. És hát, köszönjük. Sziasztok!